Hogyha imádod a romantikus stílust, és azon gondolkodsz, hogy hogyan lehet 40-50 fölött is ebben a stílusban öltözködni, anélkül, hogy túlságosan kislányosnak, vagy túlságosan ártatlannak, vagy jelmezhatásúnak tűnjön, akkor mindenképp nézd meg ezt a videót. Az utóbbi időben sokat beszéltünk róla, sokszor volt téma, sokat kérdeztetek tőlem, hogy hogyan tudjuk megtalálni a stílusunkat 40-50 fölött, amikor már érezzük, hogy ami 20 évesen jól lát, az nem feltétlenül aktuális most. Erről is szól a nemrég megjelent 7 napos stílus újratervezés e-bookom, ami gyakorlatilag egy 7 napos program, és lépésről lépésre segítek neked megtalálni azt a stílust, ami igazán mutatja a mostani önmagad, és hogy hogyan tudod újra tervezni az egész gardróbodat, és megtalálni azt a megjelenést, ami tükrözi a mostani önmagad. És ennek kapcsán arra gondoltam, hogy itt a YouTube-on is végigvesszük a különböző stílusokat. Legyen szó romantikusról, nőiesről, klasszikusról, bohémről, extravagánsról, és megmutatom, hogyan lehet ezeket a stílusokat modernül, nőiesen, napra készen viselni. Úgyhogy ne tűnjön erőltetetnek, ne tűnjön jelmeznek, hanem hogy tényleg egy mai, modern és mégis egyedi stílusod lehessen. Szóval, ha valaha is szeretted a romantikus stílus, de most egy kicsit félsz tőle, hogy hát ez egy kicsit túlságosan kislányos, túlságosan ártatlan, túl habos-babos, akkor ez a videó mindenképp neked szól, mert ma megmutatom neked, hogy hogyan lehet romantikusnak maradni, úgyhogy közben megmutatjuk, hogy milyen egy érett, kifinomult és modern nő. Na de mielőtt belevágnánk, hogy hogyan lehet modernizálni ezt a romantikus külsőt, nézzük is meg, hogy mit jelent a romantikus stílus. A romantikus stílus gyakorlatilag a finomságról, a nőiességről szól. Mindig van benne valami puha báj, valami kifinomult nőiesség, valami ártatlanság, és természetesen a klasszikus nőiesség felé vonzódás. Itt lehet nagyon sok mindenről beszélni, a virágmintákról, a fodrokról, a csipkékről, a pasztelszínekről, és természetesen a romantikus stílus az nem csak a ruhában jelenik meg nagyon sok esetben, hanem a frizurában, ugye a lágy hullámokban, vagy a sminkben akár, kiegészítőkben, úgyhogy nagyon sok helyen visszatérhet a romantikus stílus. És tudjátok, hogy miért szeretjük szerintem a romantikus stílust? Egy kicsit mindannyian a szívünk mélyén. Mert ebben a stílusban egy kicsit mindig ott van a játékosság, benne van a gyerekkorunk, benne van a babázás élménye, és annak az igénye, hogy szépet lássunk magunk körül. Egy kicsit olyan, mintha a hétköznapok szürkeségébe belecsempésznénk egy kicsi mesevilágot. De itt jön a veszély is, mert ez a mesevilág nagyon sokszor átfordulhat egy horrorfilmbe. Szóval a romantikus stílus önmagában abszolút csodás, csak meg kell találnunk a megfelelő adagolást, hogy ne legyen túl szirupos. Na de nézzük a különböző fajtáit a romantikus stílusnak. Először is itt van a vintage stílus, amit rögtön két részre tudunk osztani. Az egyik romantikus vintage stílus, ez a Bridgerton feeling. Abszolút egy kicsit történelmi hangulatú, most nagyon divatosak voltak ezek a hercegnős Bridgerton ruhák, finom részletek, apró virágminták, kifinomult fényes anyagok, tele pasztel árnyalatokkal és finom részletekkel. Ez egy kicsit ilyen melankólikusabb romantikus stílus. És a másik vintage, persze még sok történelmi vintage stílus van, de ez a kettő, ami a legfelkapottabb, hogy úgy mondjam, ez pedig az 50-es évek romantikája, ez a cérnaszál derék, lefelé bővülő szoknyák, sokkal erőteljesebb színek, az erőteljesebb pink és piros együtt. Ez is vintage, de sokkal vidámabb, sokkal játékosabb, gondolja pöttyös színekre, a pöttyös mintákra, az erőteljesebb színekre, természetesen a pörgős szoknyára, amit az életünk egy pontján mindegyikünk imádott, és természetesen a piros rúzsra, a kis gyöngysorral a nyakunkban. Szóval ez is egy romantikus vintage stílus. Beszéljünk mindenképpen a hercegnős romantikáról, ami egy picit púderesebb, egy picit több tül, fodor, masni, könnyed, légies anyagok, sok organza, sok tül. Ez az igazi ilyen kicsit habcsókos hatású romantikus stílus.
A modern romantika az egy sokkal letisztultabb irányvonal, egy-két puha részlet, egy-két becsempészett finom, melegebb szín, finom textúrák, kevesebb minta. Ebben csak tényleg finoman megjelenik a romantikának egy kis fűszere. Ez egy nagyon letisztult és nagyon modern hatás szerintem, és rendkívül divatos is. És egy másik óriási irányzat, ami szintén rengeteg ága van, és nem is lehet kihagyni a romantikából, ez a dark romantika, a sötét romantika, ez egy kicsit ilyen budoár hangulatú, hogyha erre gondolsz, akkor ezt a mélyvörös, picit ilyen finom fényekkel megvilágított szobát látod magad előtt, fűzők, fekete, ez a picit ilyen vámpíros romantika, talán így tudnám a legjobban elmondani. Ez is nagyon-nagyon népszerű, és legtöbbször tényleg ezek a sötétebb színek jellemzik, mint a borvörös, fekete, szürke, mély lila, nagyon szép csipkék, virágminták, esetleg bársonybetél, és szerintem ez a romantikus stílus nem csak romantikus, hanem kifejezetten szexi is. De hát ahogy látjátok, azért elég sok mindent le lehet fedni a romantikus stílussal, tehát sokféle ágazata van, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag mindenki be tud csempészni egy kis romantikát az öltözetébe. A kérdés csak az, hogy hogyan tudjuk viselni őket, hogy ne gyerekes, tényleg ne egy ilyen színpadi megjelenés legyen, hanem egy érett nő is bátran viselhesse ezeket a stílusjegyeket. Bocsánat, hogy megzavarom ezt a videót, de lehet, hogy először jársz itt, és még nem találkoztunk, úgyhogy gyorsan bemutatkozom. Én Virág vagyok, sminkes és stylist, jelenleg Stockholmban élek, itt is dolgozom, és Svédország legnagyobb sminkiskolájában vagyok vezető sminktanár, mit imádok csinálni, és ezen a csatornán többnyire sminkes stílussal, divattal foglalkozunk, úgyhogy ha érdekelnek ezek a témák, akkor ne felejts el feliratkozni, mert akkor lemaradsz a közelgő szuper jó videókról. Hogyha érdekel a stílus és a divat témája, akkor mindenképpen látogass el a blogomra, ahol szuper jó blogposztokat és érdekes infókat és update-eket találhatsz a stílus és a divat világából is, nem mellesleg 40-50 fölötti nőknek szóló kis szösszeneteket is találhatsz ezen az oldalon, a boldal.com. Várlak ott is szeretettel. Amúgy látjátok, kicsit megváltozott a környezet, itt éppen költözködésben vagyok, szóval nem tudom még pontosan, hogy fog kialakulni a kis stúdióm, de hát iratkozzatok fel a csatornára, hogy meglássátok. Na most beszéljünk egy kicsit arról, amitől szerintem a legtöbben félünk, mikor a romantikus stílusról van szó, hogy hogyan kerüljük el azt, hogy túlságosan kislányosnak tűnjön ez a romantikus stílus, hogyan lehet inkább egy érett nő stílusa. Az első számú gyanúsított ennek a bűnnek az elkövetésébe azok a fodrok. A fodor önmagában lehet szép, de én azt mondom, hogy ez olyan, mint a chili, csak egy csipet elég belőle, szóval a fodrokkal óvatosan kell bánni. Tényleg nem kell belőle sok. Hogyha van egy fodor az outfitedbe, az már bőven elég. Nem kell, hogy a felső is fodros legyen, meg esetleg a szoknyád is, az már túlságosan habcsókos hatású. Szóval mindenképpen, hogyha szereted a fodros cuccokat, akkor bánj vele csínyán, én ezt mondom neked, mert a fodor az, ami a leginkább el tudja rontani ezt a modern megjelenést. A második buktató a színek, de erről majd fogok beszélni később is, hogyha minden pasztelszínű, az egyszerűen nem fog működni, az túlságosan elvisz ebbe a nagyon-nagyon hercegnős, nagyon ártatlan színvilágba. Szóval, hogy ne legyen egy ovis jelmez a ruhád, nagyon fontos, hogy hogyan kombináld ezeket a romantikus színeket, illetve textúrákat. A fazonnal is nagyon kell vigyázni, a túlságosan puffos ujjak, a túlságosan rövid szoknyák, azok, amik direkt kislányos hatást akarnak kelteni, az nem felnőtt romantika, ezeket hagyjuk meg a kislányoknak, ők nagyon boldogak lesznek vele, ebben biztos vagyok, egy felnőtt nőnek ez talán egy kicsit kevéssé illik, az én véleményem szerint. És ne feledkezzünk el a kiegészítőkről sem, mert szerintem a kiegészítők, hogyha rosszul választjuk meg, akkor nagyon-nagyon el tudja rontani az egész öltözetnek a hatását. Például, hogyha választasz egy szív alakú kis pink műbőr táskát, ami még egy kis masni is van, vagy kristályok, vagy bármilyen kis csilli-villi,
az sokkal inkább egy gyerektáska hatását kelti, mint egy felnőtt nőjét. Szóval próbáljuk meg a kiegészítőket is úgy megválasztani, hogy legyen romantikus, de ne legyen gyerekes. Szóval mindent összefoglalva, ugye, ahogy már beszéltünk erről, a romantikus stílus lényege a báj. De ez a túl sok báj, ez nagyon vissza tud ütni. Legjobb példa olyan, mint a párfüm. Egy-egy kis fújás elég egy párfümről, hogyha túl sokat fújsz magadra, akkor a környezeted nehezen tolerálja. Így van, szóval a romantikus stílus az pontosan ilyen. 2-3 fújás az pont elég. Most jön a lényeg. Biztos írjátok a kommentbe, hogy már megint mennyit blablázol, gyerünk a lényegre. Na, itt a lényeg, ez a legfontosabb. A romantikus stílusban szerintem 2 nagyon fontos szabály van. Vagy színeiben legyen romantikus, vagy formában és textúrában. A 2 együtt az nem működik, az túl sok. Na de mit is jelent ez a gyakorlatban? Hogyha pasztelszíneket hordasz, babakék, babarózsaszín, levendula, napsárga, stb., akkor tök jó ez a szín, már eleve fogadni neked egy romantikus hatást, úgyhogy a fazon, a textúra, a minta, az legyen sokkal letisztultabb, legyen sokkal egyszerűbb. Szóval 1-2 részlet az belefér, egy kis csipke, egy puffos ujj, egy lefelé bővülő tül vagy pörgős szoknya, de mindenképpen modern, letisztult, minimalista párosítással. De az alapforma az maradjon inkább minimalista. Tehát a színek és egy-egy apró részlet az oké, de ne legyen minden, hogyha pinket veszel föl, ne legyen fodros, bodros, puffos ujjú, bőszoknya, az már inkább egy jelmez lesz. Úgyhogy gondolj arra, hogyha színekben romantikusat választasz, akkor a fazon legyen sokkal egyszerűbb. És ez fogja megadni azt a tökéletes egyensúlyt, amit keresünk. Ha viszont a textúrákat szereted, én ezt szeretem, a tűlt, a csipkét, a fodrot, a hímzéseket, akkor színekben válasz egy kicsit érettebb színskálát. A klasszikus pasztelszínek helyett válasz inkább kifinomultabb tónusokat, mondjuk pink helyett egy kicsit májvásabb színt, egy mélyebb lilát, akár szürkét, bést, fehéret, feketét, vagy akár pirosat. Ezek a színek elviszik a romantikus részleteket a kislányosból sokkal nőiesebb, felnőttesebb irányba. Szóval most már tudjuk ezt a 2 alapszabály, úgyhogy nézzük meg, hogy milyen lehet egy érett nő romantikus stílusa. Hogyan tudod úgy hordani ezt a romantikus stílust, hogy közben nőies, kifinomult, elegáns és egy felnőtt modern nő érzetét ad. Szóval, a színekről már beszéltünk, mindenképpen válasz kifinomult színeket. Szerintem sokkal inkább illik egy felnőtt nőhöz ez a picit mélyebb tónusú színcsalád. Ez is lehet romantikus, lesz egy picit ilyen kifinomultabb hatása. Szóval, hogyha engem kérdezel, én biztos hogy a baba rózsaszín, babakéket lecserélném egy picit mélyebb árnyalatra, egy kicsit púderesebb árnyalatra, egy kicsit mélyebbre, egy picit májvásabbra, szóval egy picit felnőttesebbre. Szerintem a lila is nagyon szép és romantikus, szóval nagyon sok árnyalat van még az igazi klasszikus, romantikus színeken kívül, a pasztelszíneken kívül. Szóval próbálj meg felfedezni egy új színskálát magadnak, hogyha nagyon szereted ezt a romantikus stílust, vagy ha éppen csak szeretnéd kipróbálni. Az anyagoknál szerintem nagyon fontos, hogy jó minőségű legyen. A csipke maradhat, sőt rendkívül divatos is ugye idén, de próbálj meg minőségibb anyagokat választani. És ne feledd, hogy amikor túlságosan átlátszó valami, az nem lesz kifinomult, annak mindig van egyfajta olcsó hatása szerintem. Gondolj bele, hogy mennyivel érdekesebb vagy titokzatosabb lehet mondjuk egy ruha, aminek mondjuk az ujja áttetsző, és nem az egész ruha az sokkal inkább van egy ilyen, egy picit olcsó hatása az én véleményem szerint. Úgyhogy válaszd meg úgy a részleteket, hogy jusson és maradjon is. De mindenképpen jó minőségű anyagokat válasz. Én sokkal inkább választanám az elegáns szabásvonalat, mint a csupa bodor-fodor, habcsókos megjelenést. Válasz olyan szabásvonalakat, amik nőiesen követik az alakodat, kiemelik a derekat. Ugye a derék az egyik legfontosabb rész a romantikus stílusban, hiszen ez a
legfontosabb része a nőies alakformának. Szóval kövesse az alapodat, de ne feltétlenül feszüljön rád. Az megint csak egy olcsó hatást ad, hogyha nagyon feszül valami. Egy derékban húzott midi ruha, egy lágyan omló szoknya, egy szatén ruha, egy csipkebetétes blúz, ezek sokkal nőiesebb hatást keltenek. Beszéljünk a mintákról is. Én nem választanám ezeket a nagyon apró virágos kert mintákat, sokkal inkább választanék nagyobb virágmintákat, és szerintem a titok abban van a mintaválasztásnál, hogy nem feltétlenül virág mintának kell lenni. Egy kicsit lehet absztraktabb, egy kicsit elmosottabb, kicsit festményszerűbb virágminta, aminek a hangulata az romantikus, de nem kiabálja az arcodba, hogy hello, én itt romantikus vagyok, hanem csak ad egy ilyen kis finom hangulatot neki. De akár választhatsz egy-egy finom részletet, adhatsz hozzá egy virág rátétet, egy virág kitűzőt. Igen, a kis méhecském. Ez is romantikus. Vagy egy hímzett rózsát, valami kis finom virágmintát, ami visszaköszön az öltözékedbe. Nem kell tetőtől talpig virágos függönynek öltöznöd, vagy kanapéhúzatnak. Az egyik titkos fegyver szerintem a romantikus stílusban a kontrasztok. Szerintem a legegyszerűbben felnőtté tehető a romantikus stílus, ha kontrasztot adsz mellé. Csak képzeld el mondjuk egy csipkeblúz, egy farmerral és egy csinos nőies kis zakóval, virágmintás szoknya egy zakóval, vagy bőrcsekivel, vagy akár egy kis kardigánnal, és ez nem elvesz a romantikus stílusból, ez sokkal inkább kihozza azt. Ez olyan, mint amikor adsz egy kis sót az édességhez. A só az nem elvenni fogja az édességét a desszertnek, hanem sokkal inkább kiemeli azt. Úgyhogy gondolj erre, nem tele kell cukrozni az outfittedet, adj hozzá egy kis sót, és rögtön sokkal erőteljesebben látszódik majd a romantikus hatás. És ne feledjük el, hogy a legfontosabb dolog az, amikor a romantikus stílusban gondolkozunk, hogy a cél az nem az, hogy visszamenjünk 16 évesnek. Azt már mi megcsináltuk, mi azon már túl vagyunk, nekünk új utakat kell keresni. Sokkal inkább arról szól, hogy megmutassuk, hogy az érett nőiességnek is vannak rétegei. Van tapasztalata, van mélysége, és ez az, amitől igazán vonzó lesz ez a stílus. Egyébként nézzétek meg az arcom. Nem tudom, mit gondoltok róla, én el vagyok ájulva ettől az új alapozótól. Ez a, úristen, mi is a neve? Na, csak eszembe jutott. Charlotte Tilbury-nek az újra formulált airbrush alapozója, és valami elképesztő, tehát tényleg mindent eltüntet, szóval egészen hihetetlen. Nem azoknak való, aki a naturális stílust szereti, mert brutális, de szó szerint mindent eltüntet, mindent, tényleg, szóval, na. Ez most jött ki ez az alapozó, úgyhogy azonnal rohantam, hogy ki tudjam próbálni, és hát leesett az állam. Abszolút télire való alapozó, mert nagyon vastag, nyáron ezt biztos nem bírnám hordani, de hát amikor el akarsz menni valahova partizni, vagy egy videót szeretnél felvenni, ez az alapozó a legjobb. Hát most így nézem magam, egészen elképesztő. Egyébként, hogyha érdekelnek a sminkes workshopjaim, akkor ne legyél félénk, jelentkezz, beteszem a linket alulra, és sminkeljünk egy klasszat közösen. Na, jöjjön akkor egy összegzést. Mit csinálj, hogyha a romantikus stílust színekben szeretnéd megmutatni? A klasszikus romantika kedvelőinek jöhetnek a világos romantikus stílusok, a pink, a kék, a napsárga, a lila, a levendula vagy mentazöld. Akik a mélyebb romantikus stílushoz vonzódnak, azoknak jöhet a májva, a sötét lila, az éjkék, a vörös, a bordó, a füstös rózsaszín, picit ilyen karamelles, paszteles rózsaszín árnyalatok, vagy akár egy hamvas zsályazöld. És ahhoz, hogy ezeket a színeket ki tudjuk jól egyensúlyozni, jöhetnek a semleges színek, amikkel nagyon jól kombinálható ez a romantikus színskála. Mint például a tört fehér, vagy a
kavics szürke, galamb szürke, grafit, csoki barna, a barnának az összes árnyalata gyakorlatilag, vagy éppen a fekete és a fehér. Szóval ezek a színek nagyon jól kombinálhatók egymással, de külön-külön is. Én mindenképpen adnék ezekhez a nagyon levegős színekhez egy kis horgonyt, ami lent tartja a földön, és nem száll el a levegőben, mint egy habos-babos kis lufi. Szóval érdemes ezekhez a nagyon romantikus színekhez adni egy kis semleges színt, ami a földön fogja tartani, és ez fogja igazán éretten nőiessé varázsolni. Ha imádod a csikkét, a fodrot, a tűlt, ezeket a romantikus textúrákat, akkor okosan kell választanod. Ennyi a titok. Egyszerre csak egy hős textúra legyen, egy fókuszpont az öltözetedben. Egy csipke blúz, egy sima nadrággal, vagy szoknyával. Szóval mindig egy hős legyen egy outfitben, és mert a túl sok hős, az harcba keveredik egymással, és ki tudja, hogy mi lesz a vége ennek a harcnak. Úgyhogy egy hős legyen egy outfitben, és a többi az legyen egy ilyen kis Sancho Panza, aki segíti a hősünket, hogy megmutassa a romantikus önvalóját. Szóval érdemes a romantikát egyfajta keretbe foglalni, és hozzáadni struktúrált darabokat. Amiről már beszéltem korábban is, egy kicsit modernebb, letisztultabb, minimalista darabokkal sokkal jobban tud beszélni majd ez a romantika, hogyha így keretbe foglalod az egész sztorit. A mintából inkább legyen kevesebb, és hogyha már mintát választasz, akkor ne legyen annyira egyértelmű az a minta, ne legyen annyira egyértelműen virágos, legyen egy picit ilyen elmosottabb, ahogy mondtam korábban is, csak egy picit ezt az érzetet adja, ezt a virágos díszítésnek az érzetét adja, nem muszáj, hogy konkrétan virágos legyen a kis blúzocskád vagy szoknyád. Szóval legyen egy picit művészibb, és nyugodtan gondolkodjál hímzésben, rátétben, brossokban, ami visszahozza ezt a picit romantikusabb, virágosabb hangulatot. És ne felejtsük el a kiegészítők szerepét, borzasztóan fontos. A jól megválasztott kiegészítő, ahogy mindig is mondom, teljesen meg tudja változtatni az öltözetednek a hangulatát. Ez pontosan így van a romantikus stílussal. Sokszor elég egy gyöngysor, egy kis gyöngyfülbevaló, egy kámea kitűző, egy kesztyű, egy kis gallér, vagy egy vintage táska, egy kicsit romantikusabb hangulatú táska, és már egy teljesen más outfitről beszélünk. Szóval néha pici, apró változtatások is elegendőek ahhoz, hogy ezt a romantikus stílust becsempészd a ruhatáradba. Sőt, nem is kell elhatároznod azt, hogy én mostantól romantikusan fogok öltözködni. A stílus újratervezés e-bookban is erről beszélek, hogy mennyire fontos a kísérletezés, és az, hogy bátran próbáljunk belenyúlni egy általunk ismeretlen öltözködési stílusba. Mert nagyon fontos, hogy megtörjük a régi megszokott, berögzült kereteinket. Szóval egy kicsit próbáljunk kilépni ebből a keretből, amit az éveken keresztül ránk pakolt megfelelési kényszer pakolt ránk, és most ki tudunk ezekből lépni, úgyhogy nyugodtan kóstolgass bele stílusokba, hát mi a legrosszabb, ami történhet, így van, maximum nem tetszik, és akkor mi történik? Semmi. Úgyhogy próbálgass, ez egy szuper jó játék az öltözködés szerintem, nagyon jól segít az önmagad megismerésében, erről is szó van a könyvben egyébként. Szóval, hogyha szeretnél még több ötletet, gyakorlati tippet, inspirációt, hogyha szeretnéd megtalálni a stílusodat újra, ha szeretnéd újra megszeretni a tükörképedet, akkor nézd meg a 7 napos újratervezés e-bookomat. Hogyha érdekel és szeretnéd elolvasni, illetve szeretnéd végigcsinálni ezt a 7 napos programot, ezt is be fogom tenni a leírásba, úgyhogy bátran látogass el a blogomra, a boldal.com-ra. Nagyon sok klassz blogposztot, meg infót, meg minden jót fogsz találni ezen az oldalon, ezt ígérem. Szóval a lényeg, hogy a romantikus stílus 40 vagy 50 fölött sem tiltólistás. Csak egy kicsit másképp kell hordani. Hogyha jól adagolod, sokkal vonzóbb és kifinomultabb tud lenni, mint valaha. És most egy kérdés neked. Kérlek, hogy írd meg a komment szekcióban, hogy neked van-e bármilyen romantikus darab a szekrényedbe, és hogy hordod-e őket, és hogyha hordod, akkor hogyan? Nagyon kíváncsi vagyok, hogy ki hogyan alakította át a saját romantikus stílusát, vagy hogy egyáltalán közelállónak érzitek-e ezt a stílust magatokhoz. Mindenképpen írjátok meg a komment szekcióban, segítsük és inspiráljuk egymást.
Ennyi lett volna ez a kis szösszenet, hamarosan érkezik a többi stílus, amit kivesézünk és kiszálozunk, és kiboncolgatunk, hogy hogyan érdemes viselni 40-50 fölött. Ha tetszett ez a videó, akkor kérlek szépen, hogy nyomj egy lájkot, nekem ez egy nagyon jó visszajelzés. Természetesen oszd is meg, mert lehet, hogy más nőtársunknak is hasznos lehet. Ha még nem vagy feliratkozva, akkor tedd meg gyorsan, mert olyan dolgokkal készülök megint, hogy eldobod a hajad. Remélem. Egyébként meg nagyon köszönöm, hogy itt voltál velem ma is. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!